Hello! Üdvözöllek az interaktív történelmi játékokban. Ezekkel a játékokkal lehetőséged van egy picit jobban megismerni az első világháborút. Hogyha az Indie.exe-re kattintasz, ez a menü fogad. Itt választhatsz a 6 játék közül. Nézzük őket sorban. Kattintsunk a legelsőre, ez a válogató. Ez a játék arról szól, hogy különböző fogalmakat kell leválogatni. Több képernyőt fogsz látni, minden képernyőnek van két oldala, az egyik oldalára, illetve a másik oldalára kell kiválogatni a különböző eszközöket, attól függően, hogy melyik csoportba tartoznak. Próbáljuk ki! A strózsák ezek szerint egy használati tárgy. De a slapner ezek szerint nem az. A program annyi segítséget ad, hogy minden egyes fogalmat csak a megfelelő oldalra tudsz behúzni. Hogyha az adott lapon végeztél a fogalmak leválogatásával, akkor a következő lapon tudsz menni tovább. Ahogy látni fogod, van többféle feladat, többek között fogalmakat lehet leválogatni, különböző képekhez kell hozzárendelni a megfelelő fogalmakat, és így tovább. Hogyha végeztél, a menügombbal visszatérhetsz a menübe. Indítsuk el a puzzle-t. A puzzle, mint ahogy az ember a nevéből gondolná, képek kirakásáról szól. 50 képet fogsz találni, és minden egyes képet 9 részletből tudsz összerakni. Annyi segítséget itt is ad a szoftver, hogy minden egyes képrészletet csak a megfelelő helyre tudsz behúzni. Különben nem engedi ledobni. Hogyha végeztél a menübe, ugyanúgy vissza tudsz térni. Nézzük a betűfelhőt. A betűfelhőben betűket látsz. A betűfelhő alatt pedig üres helyeket. A játék lényeg az, hogy az üres helyekre, megfelelő helyre behúzva ki lehet rakni a háborúval kapcsolatos fogalmakat, illetve egyéb információkat. Egyébként bármikor, hogy a további információra van szükséged a játék folytatásához, az információ gombra kattintva megkaphatod az adott játékhoz tartozó információt, amiben az első világháborúról szóló többletinformációhoz is juthatsz. Nézzük a kakuktojást. Itt a feladat teljesen egyszerű, van 5 fogalmunk, ki kell választani a kakuktojást. És hogyha kiválasztottuk, akkor a program elmondja, hogy mi mit jelent, és miért pont az volt a kakuktojás. A kvízben 3 szinten, szintenként 2 típussal találkozhatsz. A feladatválasztós értelemszerűen több válasz lehetőség közül kell kiválasztani a megfelelő választ. Hogyha végigjátszottad a játékot, megnézheted az eredményedet, illetve megnézheted, hogy mik lettek volna a helyes válaszok. Ha visszamész a szintválasztóra, akkor kiválaszthatod bármelyik szinten, akár a feladatválasztós, akár pedig a logikai játékot. A logikaiban a nevéhez hűen igaz vagy nem igaz állítások között kell dönteni, és ugyanúgy játékonként 15 kérdés fog elé tenni a program. A programcsomag utolsó programja a térképész. Ebben egy Európa térképre
kell letenni különböző eseményeket. A felső idősávon tudsz balra és jobbra kattingatva haladni az időrendben, és hogyha valamelyik eseményre rákattintasz, akkor 3 lehetőséged van arra, hogy minél közelebb elhelyezd a térképen. Hogyha leteszel egy zászlóskát, akkor bal oldalon mindig láthatod azt, hogy milyen közel jártál. Hogyha annál közelebb mész, akkor ez a kilométer csökken, de hogyha távolabb, akkor értelemszerűen nem. És hogyha 3 lehetőséged elfogy, akkor a szoftver megmutatja, hogy hol van a térképen annak a helynek. Hogyha további kérdésed van az eseménnyel kapcsolatban, a kis infódobozra ráhúzva egy felugró ablakban további információkat is találhatsz. Kellemes időtöltést kívánunk a játékokhoz!